színeiben hazai versenyző. Az első fordulóban 2 verőhibája volt, ezért kapott 6 hibapontot. Bárány Bélát látjuk a pályán, hazai versenyző. Már a 4. versenyét szervezi Tengődön. Az első nem volt könnyű, jó magam is részt vettem benne. Rendet kellett tenni itt a futballpálya környékén, mert elég el volt vadulva a terület. Bárány Béla, mint fogadhajtó, ahol aki más versenyeken is részt vesz, meghívta a fogadhajtó társait, ő hozzá is egy versenyre, és immár a 4. verseny zajlik itten folyamatosan Tengődön. Most már hagyományról beszélhetünk. Bárány Béla igazi lovasember, Bábolnán tanult, és szinte az élete a lovakkal összefonódott. Minden napét a lovak között tölti, ez neki a hobbija és a munkája is egyúttal. Jó választás volt ez a 2 szép kisbéri félvér, lehet rajtuk látni a kecsességet, a finomságot. Én már 6. évesek, tehát láttuk, hogy sokat dolgozott velük. Most már, hogy szépen kezd összeállni ez a fogad. Bárány Béla eredménye 3 hibapont, 146,75 másodperc alapidőn belül. Sajnos egy verőhibája volt mindjárt az 1-es akadályba Bélának.